Szóval, mikor az embernek jobban megy a gyógyulás, a rehabilitáció, akkor veszi észre a többi zavaró tényezőt az életében. Mármint azokat a dolgokat, amiket addig elnyomott, nem voltak olyan fontosak. Azokat a dolgokat így túlélte, majd annyira csak az étel, a mozgás töltötte ki az életet. Az időt, a munkaidőt is, hiszen akkor tervezte meg, hogy mikor mit fog csinálni, mikor mit fog enni. Ekkor történik meg, hogy az ember átértékeli a jelen életét. Mennyire elégedett kapcsolatával, mennyire elégedett a munkahelyével, az életével, a környezetével. Azokkal a dolgokkal, amik egyébként kitöltik egy ember életét. Mert nem tagadhatjuk, hogy azért nagyobb hányadunk még mindig a napi 8 óra munkát nyomatja, nem pedig otthonról dolgozik rugalmas munkaidőben, vagy vállalkozásban, stb. Igazából ilyenkor ömlik be a szar. Hogy szépen fogalmazzak, és lepi el az ember tulajdonképpen, hogy is élek én. Ezen gondolkozom el. Fontos, hogy felülvizsgáljuk az életet, mert eddig az energiánk nem erre ment, teljesen másra. És így könnyebb is volt ugye nem ezzel foglalkozni. Múltak a hónapok, akár az évek. Folytonos agyalás, görcsülés ment, hogy mikor, mit, mennyit, és ez elvette minden energiánk, időnk. De ahogy egyre több szabad időnk lett, belevetettük magunkat ebbe a gyógyulásba, több idő lett a hobbikra, barátokra, fedezzük fel folyamatosan, hogy kik is vagyunk, mit is akarunk kipróbálni, csinálni, milyenek is vagyunk. Bárhogy is, ha a jelenlegi helyzet úgy érzed, hogy visszaved, akkor lépned kell. Féltél, amikor elkezdted a gyógyulást, de most már eléggé túl vagy a nehezén, hogyha ideig eljutottál. Hinned kell, hogy a kapcsolatban nem te vagy a hibás, senki sem hibás, ha nem működik. Két ember kell. Hogyha erőltetésnek érzel bármit, ha elkalandoznak bármi másfelé gondolataid, ez barátságnál is igaz. Ha kényszerből szervezel programokat, akkor az úgy már nem működik, ha szívesebben vagy egyedül például. Hogyha a környezet nem inspirál, ahol élsz, a munkahely, akkor is lépned kell, hogyha leszív. Nem szabad félned, hogy nem lesz más hely, más ember, aki körül jól érzed magad, ahol jól érzed magad, hogy úgyse lesz jobb. Ebből kell kihozni a legtöbbet. Nem vagyunk kötelesek a munkahelyeken se végig szenvedni 40 évet. Régen nem volt ennyi lehetősége az embereknek választás, hogy mit csináljanak. Nem volt ekkora hatalmuk, inkább a cégeknek volt, és küzdöttek az emberek, hogy ott maradjanak, ott marassanak a helyükön, megmaradjanak a posztjukban. Ez állatok is szerencse, és egyszerre, hogy ennyi opció közül választhatunk, hogy a bőség zavarában azt se tudjuk, hogy hová kapjunk. Ha eleged van az országból, költözz külföldre, próbáld ki, hogy ott milyen. És ne hagyd, hogy becsmérjenek miatta, vagy ha visszajössz, akkor se. Ne hallgass a megjegyzésekre. Például, hogy na, mégsem voltál jó külföldön? Ne hallgass rájuk, minden te döntésed lesz, szar le. A lényeg, hogy te akar tudatosan változtatni, kitörni a megszokottságból, a mindennapokból, ha a kapcsolatod a munkahely nem működik. Először találd meg magadat, hogy utána más megtaláljon. Tapasztaltam, hogy az önbizalom és a saját személyiséged szeretete átsugárzik, kisugárzik, és észreveszik majd rajtad. Ha nem szereted a munkát, gondolj arra. Túl rövid az élet ahhoz, hogy olyat csinálj, amit nem bírsz elviselni. Mint ahogy túl rövid az élet ahhoz is, hogy egész életedben utáld magad, és éheztesd magad. És próbáld fenntartani a tökéletes testet. Miért? Hogy korlátozd magad egész életbe. Tényleg ezt az egyetlen életet kaptad. Értékeld, hogyha meg tudsz gyógyulni az étkezési zavarba. Mert, hogyha nem értékeled, saját magad se fogod annyira, hogy mer változtatni. Szóval mer kilépni a helyzetből. Nekem még mindig nehéz ebben az új helyzetben. De soha nem akarnék visszamenni. Tudatosan csinálom. Nem fogok visszamenni. Ha egyszer elhatároztál valamit, és tudod, hogy okkal döntöttél úgy, hogy kilépsz onnan, akkor tarts ki mellette, és meg fog érni.